Sziasztok, és üdvözöllek titeket egy videóban. A Fab LMC OP Kit PvP-n, vagyis az OP Kit PvP-n, és csak annak kell benne lennie így. Az OP Kit PvP-n, és... hol van? Igen, aranyalma. Kell kaja, mert majdnem elfogy az életem, és nem vagyunk sokan. De hát... nem tudom, de most itt van nincs ölésem, meg mondjuk halálom se, ami jó. Nem mutatja. Egy 8 perces erőt akkor beiszok. Így. Jaj. Akkor nézzük, hogy hova dob-e. Ez... mi? Halló? Semmit se csinál? Nem hiszem. Ups. Nem direkt volt. Így. Nem hiszem el. Csak ezt tudom csinálni, mert különben... igen. És akkor újra bemegyünk. Mi? M-O-N-E-Y. Jó, akkor kapcsolat bontása. OP Kit PvP. Beragadtam. Na jó, akkor itt egy vágás, amíg kikerülök innen. Na itt vagyok a spawnon, elspónoltam, és akkor most gyorsan bemegyünk oda. Jó. Akkor... ó, de jó, itt van egy gyerek. Ajaj. Már is hullok. Jó, de sokan vannak. Baltát elő, és ijászkodjunk, mint a lovok. Nem, no 2v1. Hát erő 2 az jó lenne. Jaj, és nincs itt. Így. Gyorsaság és erő, aztán bekoptatjuk, remélhetőleg. Jó, és akkor itt ugrálunk össze-vissza, mint a hülye gyerekek. És megpróbáljuk megölni őket, jaj, és a sprintet, vagy mit? Azt nyomjuk. Jaj. Nem tudom, hogy hogyan hívják, hogy folyamatosan sprintelsz. Nem találom el őket, béna vagyok. Meglaggolok. Egy picit. Ja, meg amikor nincsen vidi, páran mondják, hogy kipresszerezek, ami nem igaz. Itt is halljátok, hogy verem az egeremet, nem? De... az ott elfut? Halló? Ezek futnak? 2v1-ben? Jaj, ne! Ój! Yes! Erre aztán igazán figyelni kéne, hogy mikor jár le az OP-m. Ne egymást üssétek, vagy együtt vagytok? Jaj! Bekoptam. Nekem ebből elegem van, hogy itt jöttök 2v1-be, jó? Ezért elő a lovoskodót. Téged oda belöktünk. Aha, ijászkodsz mi. Az pedig már is fut. 1v1-ben futni szeretne, ugye? Mi az, hogy nem nyomhatom meg a 2-t? Akkor ez ön. Bénaság. Help! Egy help tényleg jól jönne, de tényleg, most már tényleg. Örülnék, nagyon-nagyon örülnék.
Ha valaki lenne olyan kedves. Yes! Az lehívott egy valami másikat. És hogyha te nem lennél itt a bénaság, akkor a barátodat megölném, jó? Úgyhogy fussunk el, hogy azt ellökhessem valamerre. Te! Valamelyik őtöket belököm. Vagy mégsem? Jó, most nem érek rá, manó. Nem már lovok! Mi van, csak ennyit tudtak? 2v1-ben jönnek rám. Remélem, hogy ezek olyan textúrával játszanak, amiben nagy a tűz, mert akkor ez a kard jó sokat segít. Senki se üt senkit se, jaj. Igazából ezt a kardot nem szeretem a hátralökés miatt, de most már az valamiért mindegy. Jó, akkor most menjek rád, ha? Azt akarod? Várj, annak elfogyott az OP-ja? Meg be is kapott. Mind a kettő természetesen nagyon jó. I love bene... Mi van, ennyit értek mi? Az annyit ér! Ott van az a bénaság. Na te inkább fuss el, mert én azt most kihullasztom, jó? Hát tudnám, hogy hol van, és itt van. Na, ugorj már. Plez. Ne védjed már azt a béna barátodat, jó? Jaj, komolyan mondom. Nem már 2v1-be? Hol van? Ott van. Még egyszer bekapott. Hullott! Ennyit ér! Ennyit ér a barátod! Még a végén én nyerek talán. 2v1-ben, ha? Cuccai... nem. Hát, nem a legjobbak. Na, így az kell. Mi van, te? Nem hiszem el. Rám jönnek 2v1-ben, azt mind a kettő elfut. Még itt van. Kilép, vagyis elspónol. Hát, nem érnek sokat. Nem érnek sokat. Na, ennyi is lett volna ez a videó, és hogyha mutatom a szavit, akkor az 1.8 miatt nem néz ki jól. Igen. Ennyi is lett volna ez a videó, ha tetszett, dobj egy lájkot. Na. És látod, hogy nem. Ennyi is lett volna ez a videó, ha tetszett, dobj egy lájkot. Ha nem, akkor legalább ne dobj dislike-ot. Iratkozz fel a csatornámra, ha szeretnél, és hogyha több videót akarnál látni. Sziasztok!